21 éves voltam, amikor ez már egy ilyen menő kornak számított. Ugye a 19-nél még az volt, hogy hát szemtelenül fiatal, és hogy mit akarok én még gyerekként. Most már ez az a pont volt, amikor már úgy menő, hogy ilyen fiatalon vagyok. Tehát ilyenkor már úgy dicsértek az orvosok. Még mindig ugyanaz volt a helyzet, mint az elsőnél, hogy ugye nem volt rendszeres ciklusom, hát PCO-s vagyok, szinte esélytelen, hogy nekem babám lesz. És egyszerűen fura érzés, nem is beteg voltam, legalábbis én azt hittem, hogy beteg vagyok. Hazamentem, és mint az elsőnél, egy viccből vettem egy terhességi tesztet, hogy megcsinálom, hát most mi történhet, valószínűleg úgyis negatív lesz. Hát nem volt negatív. És fura volt, mert az első terhességem az csodálatos volt. Én nagyon-nagyon jól éltem meg, nagyon szerettem terhes lenni. Én alig vártam, hogy legközelebb terhes legyek. Így is szerettem magát, a tudatot, hogy velem van a kisbabám, meg hogy van kisbabánk egyáltalán, de lelkileg nagyon nehezen bírtam, sokat kiabáltam a kislányommal. Nem, kis méregzsák voltam, nem tudok rá jobbat mondani. De én is éreztem, tehát nem csak a környezetem, hanem én is. Nem volt annyira, nem is tudom, annyira szabad érzésem, hanem olyan bezárva éreztem magam. Ezt nem tudom máshogy elmondani, vagy megfogalmazni. Nagyon érdekes érzés volt, mert amint mondtam, hogy az elsőnél azért valami csodálatos volt. Eljött a 39. hét, 5. napja. Aznap a férjemmel elmentünk moziba, tök jól éreztük magunkat, már úgy vártuk, hogy hát ha beindul, hát már úgy lassan idő van, és hát nem indult be. De este mondtam a férjemnek, hogy olyan furán mozog a baba. Nem tudtam megfogalmazni, hogy fura, csak éreztem, hogy valami fura, de nem feltétlenül éreztem, hogy baj lenne, csak azt, hogy valami fura. De mivel nekem nem volt vajudásom, vagy nem indult be az elsőnél a szülésem, ezért nem tudtam, hogy milyen, amikor beindul a szülés, úgyhogy vártam, hát ha történik valami. És fél 1 vagy fél 2 lehetett délután, amikor felhívtam a szülésznőmet, hogy hát most már kezdek aggódni, mert volt egy pont, amikor, ez lehet, hogy hülyén hangzik, de úgy éreztem, hogy én nem vagyok terhes. Így egy ilyen ürességérzés volt bennem, egy nagyon-nagyon üres, és felhívtam a szülésznőmet, hogy valami nincs rendben. Szerintem, hogy bemenjek, és hétvége volt, szombat volt, nem mertem bemenni a kórházba, mert hát ugye nem akarok zavarni, hogy olyan van, és ez egyébként egy másik magánkórház volt, és mondta a szülésznőm, hogy azonnal szedjem a cokmokomat, menjek be, megvizsgálnak, és akkor megnézzük, hogy mi a helyzet. Bementünk a férjemmel, de már a kocsi úton éreztem rajta is, hogy ő is valami rosszat sejt. Meg olyan, nálunk mindig olyan laza a hangulat, sokat nevettünk, sokat beszélünk, mindig kivétel nélkül. És most olyan feszes volt, tehát olyan nagyon rideg volt a levegő, és éreztem, hogy ott van, de éreztem, hogy máson jár az agya. És hát nekem is máshol járt, nyilván kezdtem aggódni, és éreztem, hogy valami nem jó. De reménykedtem, hogy csak olyan nem jó, hogy akkor egy sürgősségi császármetszés, vagy nem tudom, igazából nem tudom, hogy mire gondoltam, de még mindig nem mozgott, és még mindig ez az ürességérzés volt bennem. És bementünk, mondták, hogy jó, akkor csüssenjek a CTG-hez, rám tették a tappancsot, és kérdezték, hogy merre szokott feküdni. Mondtam, hogy mindig jobb oldalt van, úgyhogy ott keressék. Hát keresték. Nagyon keresték, és éreztem, hogy nagyon nagy a csönd. A szülésznők rendszeresen a szájuk elé téve a kezüket kimentek, visszajöttek, tehát ott már a CTG-n, ahogy ültem, ott már elpityeredtem magam, mert már biztos voltam, csak ugye még az ember nem hallja az orvos szájából, hogy nincs szívhang, addig reménykedik, hogy hát, ha mégis van szívhang. És egy idős bácsi volt bent ügyeletben orvosként, és ahogy vizsgált az ultrahanggal, remegett a keze, de nagyon-nagyon remegett, és nem ilyen, nem tudom, amikor már úgy idősödik az ember, úgy remeg, hanem láttam, hogy nyilván nehéz neki is ezt megmondani valakinek. És
hát akkor ott megkaptuk a papírt, hogy nincs szívhang, úgyhogy felhívták az orvosomat, ő is felhívott engem, megkérdezte, hogy mit szeretnék, hogy elmondta a 2 opciót, hogy ugyanúgy megpróbálhatjuk ezt a víbeket, és akkor ugye a következőknél nagyobb lesz az esély, vagy császár, de ott meg szinte teljesen ki van zárva az, hogy víbekem legyen bármikor is. Hát én meg rögtön rávágtam, hogy engem császározzanak meg, szedjék ki belőlem, én ezt nem bírom lelkileg, nagyon nehéz volt. Majd bejött a doktornő, és mondta, hogy megölelgetett nagyon, tehát tényleg egy elképesztően jó orvos. Én ilyet még nem tapasztaltam, hogy valaki nem csak mint orvos jó legyen, hanem lelkileg is ott áll melletted, és nem elzárkózik a történtek elől, és hogy nem az van, hogy jaj, ne hisztizzen már, vagy nem is tudom. Tehát voltak, akik azt mondták, hogy hát ne aggódjak, majd lesz másik. És azért ez egy olyan mondat, hogy 47-ig volt a pocakomban egy baba. Mi az, hogy egy másik, nem helyettesítés, nem egy helyettesítés kell ilyenkor, inkább ne is mondjanak semmit. És szóval bejött a doktornő, és mondta, hogy sajnos az intézményben nem szülhetem meg a babát, nincs rá engedélyük. Tudta, hogy nem szeretnék abban a kórházban szülni, amelyikhez én tartozom, mert nem pesti lakcímem van, és körbe telefonált 2-3 kórháznak, hogy fogadnának-e, mert hogy ez történt, mert neki viszont nem volt szerződése állami kórházzal. És mondták, hogy mindegyik kórháznál, hogy nem fogadnak, menjek szépen oda, hova tartozom. Hát egy nagyon hosszú sírós autóút következett, egy örökké valóságnak tűnt oda kijutni, pedig egy 3-4 órás út volt, tehát nem egy olyan húda hosszú, de egy nagyon, nagyon nehéz volt. Kiértünk a kórházba, és hát lényegében rájuk téptem az ajtót, hogy én szeretnék egy császármetszést, most. És egy nagyon-nagyon aranyos, idősebb szülésznő volt bent, és kérdezte, hogy hova ez a nagy sietség, és mondtam, ezt sírva elkezdtem mondani, hogy a babámnak nincs szívhangja, és hogy átküldtek egy másik kórházból, mert hogy ide tartozom, hogy akkor műtsenek meg. És a szülésznő, hát egy elképesztően empatikus, nem is számítottam, hogy egy állami kórházban így is tudnak viselkedni. Ott megölelt, és mondta, hogy semmi baj nincsen, hogy öltözzek át, hozzam fel a dolgaimat, amire szükség van, a férjem is bejöhet. És bementem, és egy elképesztően kedves orvost kaptam, férfi orvost. Nagyon-nagyon aranyos volt. Azt mondta, hogy lehet, hogy én most azt találom a legjobb megoldásnak, hogy túl legyek rajta, és megcsászároznak, és ennek vége van. Viszont mivel nincs magzati érdek, ezért ő azt tanácsolja, hogy ha lelkileg én ezt kibírom, akkor szüljem meg ezt a babát természetes úton, mert szerinte tök reális esély van rá. Mondtam, hogy mély levegő, végig gondoltam, hogy mit szeretnék, és azt mondtam, hogy jó, akkor legyen így. Felhelyezte a ballont, és aznap este megengedték, hogy 11-ig bent legyen velem a férjem az állami kórházban. Elképesztő volt. Letettek a nőgyógyászatra, és hát nem privát szobát, de egy személyes szobát kaptam, ahol egyedül voltam. Valószínűleg az is közeljeltett, hogy tudták, hogy valószínűleg az egész éjszakát végig sírom majd, úgyhogy a többiek is tudjanak aludni valamit. Majd reggel bejöttek vizitre, ez már másnap reggel volt nyilván, és hát ugye itt más orvos van minden egyes nap. Hát szűk egy újnyira tágultam a ballontól, nem sokat, és kérdezték, hogy volt-e fájás, mondtam, hogy volt, és rávágta az orvos, hogy hát az lehetetlen. Ez egy férfi orvos volt, azt mondta, hogy hát nem fájhat, mi fájt, nem történt semmi. És ők estig így rám se hederítettek, ott volt az a pillanat, amikor a dúla barátnőm, akinek írtam, ő kérdezte, hogy állunk, és mondtam, hogy hát egy újnyira vagyok tág, azt mondták, hogy este feltesznek még egy ballont, és azt mondta, hogy jó, akkor jön. Úgyhogy ő Szentessel átvezetett. Abban a pillanatban elindult, és hát elkezdtünk beszélgetni. És
azt mondta nekem, hogy addig nem is fog semmi történni, amíg én nem leszek képes elengedni ezt a dolgot, mert nyilván én még ott abban voltam, hogy amíg bennem van a baba, addig jó, addig tök jó, tehát biztonságban van. Lehet, hogy nagyon furán hangzik, de én mindenképp nem akartam elfogadni, hogy mi történt, mert ez így nem tudom, felfoghatatlan. És utána mondta, hogy jó, akkor most csináljunk egy olyat, mint egy családállításnál, hogy így megfogtuk egymás kezét, levitt alfába, és hogy ott a babával beszélgettem. Vagyis hát nem beszélgettem, ő beszélt hozzám, mert nem tudtam megszólalni, tehát nagyon-nagyon potyogtak a könnyeim, és borzasztó nehéz volt, de elmondta, hogy minden rendben van, neki ennyi volt a feladata, ő ezt most. És érdekes, mert ilyet, ahogy csukva volt a szemem, végig egy lila fényt láttam, és azt hiszem, a lila az pont az elengedésnek a színe, és nagyon érdekes, de borzasztó érdekes volt, mert én ezt nem tudtam, csak utána olvastam, vagy a barátnőm mondta talán, már nem is emlékszem, és éreztem ott, hogy valami történt, tehát ez már inkább ilyen spirituális része a dolognak, de éreztem, hogy sokkal könnyebb, sokkal, nem tudom, nyitottabb vagyok arra, ami történt. Tehát nem akarom elzárni, nem szeretném magamba folytani, hanem ez egy kicsit elkezdett bennem lazulni a dolog. Megjött a reggeli vizit a főorvos úrral, ő aznap jött vissza szabadságról, egy elképesztően kedves, ilyen kis, hát flúgosnak mondanám, egy nagyon-nagyon, hát mondjuk máshogy ezt nem is lehet szerintem csinálni, mint hogy így egy kicsit az ember már ott úgy, nem megbolondul, mert nem bolond volt, csak olyan bolondos, tehát olyan jókedvű volt, úgy ilyen hangulatot hozott, nem is tudom, hogy ezt hogy lehet megmondani, de nekem ez egy pozitív élmény volt, tehát nem azt éreztem, hogy túl akar lenni rajtam, hogy el akarja, hát nem bagatelizálni, de hogy úgy jól van, legyen már túl rajta, csak haladjunk, hanem nagyon nyitott volt erre a víbek dologra, hogy természetesen megszüljem a babát, ami nekem egy elképesztően meglepő dolog volt, hogy egy szó nem esett arról, hogy milyen hülyeség ez, hogy meg kellett volna előbb műteni, vagy hogy miért bohózkodom ezzel a víbekkel, hanem teljesen olyan nyitottan állt hozzá, hogy azt se tudtam, hogy merre vagyok arccal. Úgyhogy bekötötték nekem az infúziót, és akkor a férjem nagyjából egy órával később érkezett meg, egy 3-4 órával később, és beengedték, nem volt semmi probléma azzal, hogy ő egyedül, tehát nem tudom, olyan fura volt, szokatlan volt a másik tapasztalathoz képest egy államiban, tehát teljesen lazák voltak, nem kérdezősködtek, hanem fogták, behozták hozzám a szobába, és ott hagytak. De végig, tehát hogy nem volt ott bent velem végig orvos, nem piszkáltak, nem zavartak, de hagyták, hogy történjen, aminek történnie kell, és szülőszék is volt ott. Egy kis pici szülőszék, úgyhogy én végig azon jutottam, amikor nem álltam, és néha-néha bejöttek, megkérdezték, hogy vagyok, a főorvos úr is bejött, tehát foglalkoztak úgy velünk, de mégsem ez, hogy jó, akkor most bejönnek, nem tudom, 4 óránként, és akkor mészájat nézünk. Tehát nem volt ennyire szigorú, összesen azt hiszem 3-szor néztek mészájat. Bementünk a zuhanyzóba, onnan meg átmentem a szülőszékre, visszaültem, de ott már annyira fájt, hogy csak ülni tudtam, és úgy ültem, hogy a szülőszéken, és így ráhajoltam az ágyra, a szülőágy, nem szülőágy, ilyen tök sima, egyszerű ilyen hordágy, kórházi hordágy volt, vagy nem is tudom, hogy ezt minek nevezik. És bejött a kis szülésznő megint, kérdeztem, hogy megmasszírozza a derekamat, hogy akkor hozott olajat. És én úgy meglepődtem, hogy olajat? Olajat hoztak? Hát úgy meg voltam lepődve, hogy olyan felkészültnek éreztem ezt az egész, hogy hiába egy állami intézmény, és hiába, hogy se WC papír, se szappan, tényleg semmi nincsen, de mégis egy ilyen szituációban ott tudnak lenni, és egy szülés közben nagyon sokat segített ez az olaj. És
férjem mondta, hogy ő masszírozza a delekamat szívesen, és ott feküdtem az ágyon, ott már nagyon-nagyon fájtak, ott volt egy pont, amikor azt éreztem, hogy na én most elmegyek szólni, hogy műtsenek meg, mert ez nagyon fáj. És láttam, nem tudom, hogy már a fájdalomtól láttam-e, de láttam egy ilyen kis világos, fehér színű fényt megint csak, ami nagyon érdekes. És ott volt egy olyan érzésem, hogy anya, ezt most már végigcsinálod, ez nem opció, hogy te elmész a műtőbe. Hogyha már eddig eljutottál, akkor csináld is meg szépen. Úgyhogy éreztem, hogy ott a kisfiam kis lelke még úgy tartja bennem a lelket. És elkezdődött a kitolási szak, ott volt az első olyan, amikor kiabáltam, de nem is feltétlen maga a fizikai fájdalom volt, hanem ez a lelki, hogy tudtam, hogy nem fog felsírni. És mondták, hogy toljak, és utána tartanom kellett, azt hiszem 2 fájáson keresztül. És előtte mondta a főorvos, hogy na ide figyeljen, de én nagyon lazán. Most vagy megbikázom, és akkor 3 tolás alatt meg vagyunk, vagy szenvedhetünk itt, és akkor megyünk a műtőbe. Tehát ő szerintem nagyon jó volt nekem, ilyenkor erre van szükségem, hogy megmondják, hogy lesz, mint lesz. De éreztem, hogy tehát nem olyan parancsolóan mondta, nem rossz indulattal mondta, hanem szerintem egy kis erőt akart adni, és sikerült is neki, meg is volt 3 tolás alatt, kint volt. És nagyon érdekes volt, mert hát a kislányomhoz képest egy kis apró baba volt, hát fél kilóval volt kisebb, mint a nővére, és hát egy nagyon-nagyon szép kis baba volt, tehát ez, hogy láttam, nekem nagyon sokat segített a feldolgozásban, rengeteget, hogy idézőjelesen nem azt érzem, hogy a semmiért szenvedtem, vagy hát nem mondanám szenvedésnek, mert egyébként a császármetszéshez képest szerintem egy természetes szülés milliószor jobb. És olyan jó érzés volt, hogy ők is babaként bántak vele, és hogy a mellkasomra rakták, ideadták, hogy segítettek apának megfogni, mert hát ő először azt se tudta, hogy mit csináljon. És hát amikor már úgy nagyon lilult, akkor mondták, hogy hát most már el kéne vinniük. Mondtam, hogy jó, de sokkal könnyebb volt így. Olyan empatikusak voltak, de mindenki, tényleg mindenki, még az ilyen, hát egy-két orvost kivéve, de azon kívül az egész csapat, aki ott volt, meg minden dolgozó, szerintem le a kalappal, hogy a mostani egészségügyben ezt így le tudták hozni, meg a mostani állapotokban, hogy tudtam, hogy az egyik szülésznő mondta, hogy például WC papírt is nekik, maguknak is nekik kell bevinni. Tehát, hogy még nekik sincs, nem az, hogy a betegeknek. Még ami nehéz volt a kislányomnak elmondani, hogy mi történt. Bár érdekes, mert amikor ő anyukámmal volt pont aznap, amikor ez történt, és amikor én felhívtam az anyukámat azzal, hogy nincs szívhang, még mielőtt én ezt elmondhattam volna, a kislányom ott anya mellett azt mondta, hogy nézd anya, itt az Erik, milyen szép szárnyai vannak. Így, az semmiből. De még ő se tudta, még anyukám se tudta, senki nem tudta. És azt mondta a kislányom, hogy ide jött elköszönni. Hú, a hideg irád. És mindig azt mondja, nagyon aranyos egyébként, mert vannak olyan kis fura dolgai, nem tudom, néha így elbambul, és akkor mondja, hogy ő most beszélgetett valakivel, tehát ugye a gyerekek még azt mondják, hogy kapcsolatban vannak a szellemvilággal, nem tudom, hogy ez mennyire reális, vagy nem reális, én nagyon pont a középen állok, tehát hogy hiszek is benne, meg néha azért fura is tud lenni, vagy inkább ijesztő lehet, hogy azért így kicsit elzárom magam tőle, de mondta azt is például, hogy ne aggódjak, mert vissza fog jönni, csak kislány lesz, de egy teljesen magától. Tehát úgy nem hozzuk fel témában, ő szokta néha felhozni. Sőt, amikor terhes voltam, akkor is többször mondta már a vége felé, hogy neki nem lesz kis testvére.
És mondtam, hogy hát hogy mondhatsz ilyet? De hogy neki tényleg nem lesz kis testvére. És kérdeztem, hogy hát miért mond ilyet? Mert neki csak lánytesója lesz majd. És ez nekem olyan, hát nyilván rosszul esett, hát hogy kicsit így meg is dorgáltam, hogy hát ilyet nem mondunk, nem szabad ilyet mondani, de olyan meggyőződéssel mondta, hogy neki kislány testvére lesz, és nem kisfiú. Neki nem lesz kisfiú testvére.